igen, ez így nem olyan egyszerű, hogy... Hát tudod, nem is alig fogtam a kezed, és már tudtál fára mászni. Nem fogok leesni. Nem fogsz leesni. Már ne egyszerre csinálod meg, és nem estél le. Kapaszkodjál. Itt vagyok, foglak. Jó, most kanyarodjál. Kanyarodok. Le akarsz jönni? Megtanultál fára mászni, Boti? Megtanultam. Most tudok hallani. Szegi Szaja! Mit csinálsz? Lefényképezlek, ahogy fára mászol. Kapaszkodjál inkább, így van. Lecsúszok. Dehogy csúsz, engedd el a kezem, nem tudlak fogni akkor. Ez a kocsiboka nem lett itt. Katica bogár? Itt volt egy katica bogár? És ez miért baj, ha ott van? Nem tetszik a rámászott, mert hívül. Az igaz, hogy megsérül akkor. Fára mászunk, majd lecsúszunk. Vagy a lodok. Jaj! Megint meg kell tanulni. Segítse! Na próbáld meg egyedül. Nem tudok. Lecsúszni. Várjál, megfogom a kezed akkor, gyere. Nem tudok.